Good morning. Jó reggelt kívánok! I'm Father Youssef Nasser. Youssef Nasser atya vagyok. As a General Secretary of Catholic Schools in Lebanon, and I'm very happy to be here with you and to speak with you about education. A libanoni katolikus iskolák szervezetének vagyok a főtitkára, és nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek önökkel, hogy az oktatásról beszélhetünk. I would like to thank all the organizers of this conference, the Catholic school here in Vác. I would like to thank also Hungary Helps, all the makers, Redbox. Thank you for all. Nagyon köszönöm a szervezőknek a szervező munkáját, a Váci Katolikus Egyháznak, az Apor Vilmos főiskolának, az EdTech Hungary-nek. Köszönöm külön a Hungary Helps ügynökségnek a sok segítséget, amit nyújtanak nekünk. Köszönet. And I would like to thank the translator. I thought there will be a AI translator, but I'm very happy now to have a human translator and not artificial translator. Nagyon szépen köszönöm továbbá a fordítómnak a tevékenységét. Azt gondoltam, hogy egy mesterséges intelligencia lett, de úgy tűnik, hogy upgrade-eltük a mesterséges intelligenciát, a valódi intelligencia és humán jelenlétre. Köszönöm. And that means that the technology will never take the place of human. Ez is azt mutatja, hogy a technológia soha nem fogja átvenni az embereknek a szerepét. The technology will be always a tool in service of the human being. A technológia mindig is eszköz marad az emberi lényeknek a szolgálatában. I will present the Catholic schools in Lebanon and the whole education system in Lebanon and the relation between the Catholic schools, the education and the innovation, especially in Lebanon. Szeretném prezentálni a katolikus iskolarendszert Libanonban, ezeknek a működését, és azt is, hogy az innovációnak mi a szerepe a katolikus iskolarendszerben Libanonban. Because of that, I will begin by presenting the whole system in Lebanon, educative system, and I will pass to present the Catholic schools, the practices of the Catholic schools in Lebanon, and the integration of technology in the education in Lebanon, and planning for our future. Először a libanoni oktatási rendszert bemutatnám röviden, ezen belül a katolikus rendszert, azon belül azoknak az innovációknak, technológiáknak a szerepét, amiket alkalmazunk. First, the whole education system in Lebanon. As many know, Lebanon is renowned by his strong and high standard of education. Talán mindannyian tudják, hogy Libanon egy nagyon erős és magas színvonalú oktatásáról híres. And we are proud of the graduates, the students graduate from our schools that are in Lebanon or abroad, and they are working hardly to build a future. Nagyon büszkék vagyunk azokra a végzett diákjainkra, akár Libanonban, akár külföldön, akik aztán nagyon kemény munkásokká válnak és építik Libanonnak a jövőjét. Wherever you go, you will find Lebanese professionals excelling in their careers and making a positive impact across all sectors. Bárhova mentek a világon, mindenhol fogtok találni kiválóan dolgozó, kiemelkedő szakembereket, libanoni szakembereket, akik az ottani társadalomnak az előmozdításán ügyködnek. And I think that this is due to the private sectors in Lebanon. És én azt gondolom, hogy ez annak köszönhető, hogy erős a privát szektor Libanonban. Yes. When we speak about the whole educative system in Lebanon, we have to think about the private and the public. The private schools contains 75% at least of students, and in the public sector we have only between 20 or 25% of students.
Túlnyomó többsége a diákoknak magániskolákba jár, 75%-át a diákoknak magániskolákban oktatják, és a maradék 20-25% az, aki az állami iskolai rendszerben tanul. In Lebanon, we have 1,050,000 students. And in the private sector, we have 800,000 students. And in the public sector, we have around 250,000 students. 1,055,000 tanuló korú gyermek van Libanonban, közülük 800 000 a magániskolákban tanulnak, és 255 000 pedig az állami szektorban. But there is a difference between how we understand the private sector in Lebanon. Private sector doesn't mean luxury and to gain money. Private sector in Lebanon is working in the public domain and it is in the service of the common good. Fontos azt megérteni, hogy a magániskolákon nem elitiskolákat értünk Libanonban, a magániskolák is a közszolgálatában állnak. Between 1,500 schools, we have 350 semi-private schools. That means these schools are under control or under contract with the state. Az 1500 iskola közül 350 úgynevezett félig privát iskola van, szemi-privát iskola, akik az állammal valamilyen fajta szerződésben állnak. Yes, for that, also the private schools are in service of the poor people in Lebanon. Így lehetséges az, hogy a magániskolák is a szegény gyerekeket is tudják szolgálni Libanonban. But our system are passing through a multi-crisis. Több oldalú krízis is sújtja azonban az oktatási rendszerünket. And despite all these crises, our system, our educative system remain strong and remain in function. Mindazonáltal, mindezeknek a kríziseknek az ellenére is erős marad a libanoni oktatás. Our schools survived and thrived many crises. We can speak about the war between 75 and 90 of last century. We can speak about COVID-19 and the war 2024 and the blast of the port of Beirut and the financial crisis. We passed through a lot of crises in Lebanon in the last 5 or 6 years. Nagyon sok krízisen vagyunk túl, 2 háborún, illetve egy harmadikon 2024-ben, a libanoni nagy robbanáson, ami megrázta a kikötőt, beszélhetünk a Covid-ról, az állandó fenyegetettségről. Láthatják, hogy Libanonban oktatni nem könnyű, nagyon sok krízisen mentünk keresztül. We are maintaining now a high standard of education and continuing to inspire and adapt against all odds. De mindezek ellenére magas színvonalú oktatási rendszert tartunk fönn, és nagyon keményen dolgozunk azon, hogy ez a színvonal ez ne csökkenjen. We can speak about resilience. Lebanese people are resilient. Why? Because they are very attached to the education. Nagyon ellenálló a libanoni ember, és miért? Azért, mert nagyon szorosan kötődik az oktatáshoz. And Lebanese people insist to invest in education regardless of all the circumstances. És kitartóan követelik a libanoni emberek azt, hogy az oktatásba fektetett mennyiség az ne legyen kevesebb, annak ellenére sem, hogy milyen sok krízisen kell keresztül mennie az országnak. But because of these crises, the number of Catholic schools dropped from 350 to 310 schools. Mindazonáltal azt meg kell jegyezni, hogy a katolikus iskoláknak a száma ezeknek a kríziseknek következtében 350-ről 310-re csökkent le. And we still have around 200,000 students in our Catholic schools.
200,000. De még így is több mint 200 000 diákunk van a katolikus iskolákban. And at Catholic schools, we form 30% of the whole system in Lebanon. És ez azt jelenti, hogy 30%-át az iskoláskorú gyerekeknek mi oktatjuk. And because our network is the largest and the strongest among private schools in Lebanon, because of that, me as a Secretary General of Catholic Schools, I'm nominated as the coordinator of all the whole system, private system in Lebanon. És mivel a privát rendszernek, tehát a magániskolai hálózatnak a legerősebb szegmens az a katolikus szegmens, ezért én, mint a katolikus iskolahálózatnak a főtitkára, egyben a teljes magániskolai hálózatnak a koordinátorává lettem kinevezve. And this union, this federation of private schools in Lebanon is a unique experience and good and successful experience in Lebanon, because in this federation all the religious communities are represented. We have Christian, Catholic, Orthodox, Protestant, and we have Muslims, Sunni, Shiite, and Druze. We gather all together to speak about education, as the education can unify all of us. Ez egy nagyon különleges federáció, így nevezzük ezt, hogy ez egy federációja a magániskoláknak, és azért annyira különleges, mert hogy az összes vallás képviseli magát, a különböző ortodox egyházak, a katolikus egyházaknak a különböző rítusai, de ugyanígy a muszlimok, a síta, illetve szunita muszlimok is jelen vannak, és tulajdonképpen az oktatás miatt tudunk egy nyelvet beszélni. For that, education could be a common language for different population. We can speak the same language between us despite the diversities that exist. És ez egy különleges lehetőség, mert az oktatáson keresztül lehetőséget kapunk arra, hogy egy közös nyelvet beszéljünk a vallási különbözőségek ellenére. We can say that the education is an international language that all the world use. Mondhatjuk azt, hogy az oktatás az egy nemzetközi nyelv, amelyet az egész világon beszélnek. I would like to highlight two main issues in which the Lebanese system passed through. Két fontos dolgot szeretnék reflektorfénybe helyezni, amiben a libanoni rendszer nagyon jó. First, we passed through a big economic crisis since 2019 till now. And this crisis, this financial crisis, is considered one of the worst in the world. Az első az az, hogy egy egészen nagy gazdasági krízist élünk túl éppen, amelyik 2019-től 22-ig tart, és a világ egyik legnagyobb gazdasági válságának írja le a nemzetközi szakirodalom. This crisis caused the Lebanese currency to lose much of its value. And I can give you an example. A teacher who received before the crisis $2,000, actually within the crisis, the salary dropped to $20. From $2,000 to $20. A libanoni valutának az értéke drasztikusan romlott, csak hogy leírjam önöknek, hogy ez pontosan mit is jelent. Egy tanár a krízis előtt, 2019 előtt $2000 megfelelő fizetést kapott, ma ez $20 felel meg, ugyanaz az összegű libanoni valuta. 2000-ről 20-ra csökkent. And after 6 years of struggle, we are still working to overcome the crisis. And despite all our efforts and the support received from multi-countries and international organizations, we continue to face great difficulties.
6 éve küzdünk ezzel ellen a hatalmas válság ellen, és annak ellenére, hogy nagyon sok segítséget kaptunk nemzetközi partnereinktől, annak ellenére a küzdelem az még azért ott van. And this is due mainly to the absence of effective state leadership and sound decision making, because we don't have a big and strong states, we are suffering from this situation. Sajnos ez az állami vezetésnek az alkalmatlansága miatt van, nincs nálunk erős állam, és ezért szenvedünk ennek a következményeként. However, we remain hopeful with the arrival of a new president and government after more than 2 years of political vacancy. Now we have a president, but we passed through 2 years of vacancy without a president and without government. Now we have a lot of hope. Most nagyon reményteli helyzetben vagyunk, mert 2 év után van kormányunk és van elnökünk. Tehát még egyszer, 2 évig nem volt kormány és nem volt elnök. The second issue, you heard about the war between Israel and Palestine. A második ügy az az Izrael és Palesztina között húzódó háború. And you heard about what we call them Hamas and Hezbollah, that they are working for Iran and they are doing a war against Israel. Hezbollah from Lebanon and Hamas from Gaza. 2 radikális szervezet, a Hamas és a Hezbollah iráni támogatással harcol Izrael ellen, a Hamas Palesztinában, a Hezbollah pedig Libanonban. And this war lasted for months. Ez a háború hónapokig tartott. Yes, this conflict exhausted the Lebanese economy. És a libanoni gazdaságot földhöz vágta. Which was still trying to recover, to resume its force. Mert éppen azon dolgozott, hogy visszanyerje az erejét, amikor telibe kapta a háború. And push us back to square one. És ezzel megint egy szintet visszaestünk. Because of that, we are witnessing now the closure of many schools, especially the most vulnerable, and such as semi-private schools and those who are in rural areas. És sajnos emiatt nagyon sok iskolát be kell zárni, leginkább a leggyengébbeket, és ezek közül is leginkább azokat, amelyek fejletlen vidéki területeken vannak. For example, in this period, 5 congregations announced the closure of 5 schools for the next year. Például ezekben a napokban 5 szerzetes rend jelentette be, hogy a következő évben be fogja zárni az iskoláját. And this closure will affect significantly the cartography of Catholic schools in Lebanon and affect the demographics between the population. És ez nagyon komolyan fogja érinteni egyrészt a katolikus iskoláknak a földrajzi elhelyezkedését is, és másrészt pedig azt a populációt, akik oda járatták a gyerekeiket. I pass to the third point. Harmadik pont. Yes, despite all what I said, we can say that Lebanon has always held a special place in the Middle East in education. És azt kell mondanom, ez a harmadik pont ez az, hogy mindezek ellenére a libanoni oktatás különleges helyen van a Közel-Keleten belül. And Lebanon is still an example of excellence, resilience and pride. Kiemelkedőség, ellenálló képesség és büszkeség, ezek a hívószavaink. And Lebanon could be considered as a model of adaptability and perseverance through all the challenges and an inspiration for innovation. És ezért azt mondhatom, hogy a libanoni oktatás az a túlélésnek a példáját, és a mindenféle komoly csapás ellenére való újra és újra való innoválódás, megújhodásnak a példáját mutatja föl a világnak. And this is the question, the main question. What we are doing
to save this good image of education in Lebanon. A fő kérdés tehát az, mit is csinálunk azért, hogy ez így történjen. 2 years ago, and despite all the problems, we initiated a reform in the curriculum. A tantervnek a reformját vezettük be 2 évvel ezelőtt minden ellenállás ellenére. The actual curriculum is still unchanged since 1997. More than 25 years, the curriculum is unchanged, is blocked. A nemzeti alaptanterv, a tanterv 25 éven keresztül teljességgel változatlan volt. And as you know, education has to be adapted with all the evolution and technology and AI and everything. Because of that, we need a new curriculum. Because of that, we initiated a new reform in Lebanon. És persze mindenki tudja, hogy a világban történő változások, a technológiai fejlődés következtében új kurikulumra van szükség, új tantervre van szükség, és ezért mi erre meg is tettük a kezdeményezést 2 évvel ezelőtt. And the second point, because the private sectors is known by its agility, the private schools in Lebanon adopted many international curriculum as IB, as French baccalaureate, Arab baccalaureate, the American program. A privát szektorban, Libanonban azért azt tudni kell, hogy nagyon sok külföldi tantervet adaptáltak, nagyon adaptív az oktatási rendszerünk a privát szektorban, mint például az arabot, vagy az IB-t, vagy az amerikait, vagy éppen a franciát. And we have something that distinguish us in Lebanon. We are multilingual, that we can learn in our schools Lebanese or Arabic, French, English, Italian or Germany. We are open to all language in Lebanon. Egy másik sajátosság a Libanonnak az az, hogy soknyelvű ország, sokféle nyelvet beszélünk, és ezért lehetséges az, hogy egy francia, egy olasz, egy amerikai tantervet könnyedén tudunk adaptálni. And right now we are trying to integrate in our education the inclusive school. You know about the inclusive, how to be beside the special needs students. We are integrating the inclusion in our education. Az inkluzió felé mozdulunk el az oktatási rendszerünkben, ahol a sajátos nevelési igényű gyermekeknek az integrációját tűztük feladatul. And surely we are making a big effort to integrate technology and open educational resources into our teaching in schools. És komoly erőfeszítéseket teszünk annak érdekében is, hogy a technológiai újdonságokat is be tudjuk építeni az oktatási rendszerünkben. The Catholic Secretariat General set a vision for the next 5 years focused on inclusive, digital and sustainable education. 3 goals: inclusive, digital and sustainable education. A 3 cél, amit a katolikus titkárság fölrajzolt egy 5 éves stratégiában, az az inkluzív, a digitális és a fenntartható oktatás. About inclusion, you know, it is to be beside the special needs students, how to help them to be integrated in our system. Az első, az inkluzió, a sajátos nevelési igényű gyerekek mellé szegődés, hogyan tudunk segíteni nekik, hogy az oktatási rendszerből a legtöbbet tudják megkapni. And about the digital, you know, we are trying to integrate in our education the technology, the AI. Megpróbáljuk, ami a digitális lábát illeti ennek a stratégiának, megpróbáljuk a technológiai fejlődést, a technológiai eszközöket, például az AI-t beépíteni az oktatási rendszerünkbe. And about the sustainable education, we are trying to teach our students how to respect the common home, as Pope Francis called the nature. Our common home, how to respect this common home.
És ami a fenntartható fejlődést illeti, ott Ferenc pápának a teremtésvédelmi gondolatát tűztük zászlónkra, azt tanítjuk a gyermekeknek, hogy hogyan tiszteljék a mi közös otthonunkat, a bolygónkat. Okay, I will get in to speak more about the integration of technology in our education system. How to integrate the modern technology into our school system. Most a technológiájának az integrációjáról beszélnék. Hogyan tesszük ezt? First, we can speak about the inclusion of generative tools as AI in the Lebanese educational system. Az első az a mesterséges intelligenciának a libanoni oktatási rendszerbe való beépítése. And right now we are doing a lot of conferences, of trainings, of conferences, of colloquiums in Lebanon. Konferenciákat, megbeszéléseket és tréningeket tartunk Libanonban ebben a témában. And the goal in order to discuss the process of such operations and its role in enhancing the education. How can the technology can enhance the education? Azon beszélgetünk, azon vitatkozunk, és azt próbáljuk felrajzolni magunknak, hogy hogyan tudjuk fejleszteni az oktatásunkat a mesterséges intelligenciának a beépítésével. And what is expected in this regard is to move from the theory to the practice. Not only to speak about a technology in education, how to practice, how to move to practice, how to put in reality this evolution. A cél az, hogy a teóriából, az elméletből a gyakorlatba lépjünk, és nagyon konkrét eszközöket alkalmazzunk annak érdekében, hogy ez a cél megvalósuljon. Because we are convinced that the technology, the new technology can develop our methods of learning, can improve the student-teacher relationship, and can make teaching more relatable and meaningful to students. Hiszünk abban, hogy a technológia a színvonalat tudja emelni, a tanár és diák közötti kapcsolatot is tudja fejleszteni, és a diáknak a teljesítményét is tudja növelni. And I would like to shed light on Makers Red Box, this Hungarian educational company and their partners in Lebanon that they are offering an inclusive approach in learning, integrating maker pedagogy and different technologies in various subjects. Szeretném kiemelni a Makers Red Box technológiát, amely egy magyar fejlesztés, és amely a legmodernebb technológiák alkalmazását teszi lehetővé a gyerekeknek egy alkotó pedagógiai módszertannal. And right now we are working to develop the 21st century skills of our students. We are working on the critical thinking in our students, how to develop this critical thinking and the communication and the 21st skills in our students. Komoly erőfeszítéseket teszünk azért, hogy a 21. század elvárásainak megfelelő skilleket, ügyességeket fejlesszük a gyermekekben. A kritikus gondolkodást emelném ki például. From my visits to school, we should be convinced that the new generation, that our students have a lot of competences, of skills, and we should discover these skills in our students and to develop them. Iskola látogatások során azt tapasztaljuk, hogy nagyon ügyesek a gyerekeink, nagyon sokféle készséggel rendelkeznek, tehát nekünk az a feladatunk, hogy ezeket a készségeket megtaláljuk bennük, fejlesszük bennük, és a legjobbat kihozzuk belőlük. I'm sure that the new generation has a big potential, and we should know how to develop these digital natives in our students. Azt gondolom, hogy ennek a generációnak hatalmas
Ennek a generációnak előtt hatalmas lehetőségek állnak, és nekünk mindent meg kell tennünk ahhoz, hogy ezeket kifejlesszük bennük, ezeket a tehetségeket. But at the same time, we should be cautious of the excessive use of technology in education. Ugyanakkor arra is figyelnünk kell, hogy a technológia túlhajtásaitól védjük a gyerekeinket. We are all convinced that technology is very important to education and technology can help the education to go on. But we should be cautious. We have to put limit. The technology is a tool in service of education. Tudjuk azt, hogy a technológia pozitív hatással tud lenni az oktatásra, viszont azt is tudjuk, hogy veszélyei is vannak, ezért határokat kell szabnunk. For instance, as example, we should prevent our students from the unfortunate effects of technology as copy-paste, plagiarism, cyberbullying, the fake news, the addiction to screen, the solution already done. Meg kell védenünk mindazoktól a veszélyektől a gyermekeinket, mint például a fake news, a bullying, tehát az online bántalmazás és zaklatás, a képernyőfüggőség. What we need actually in Lebanon and everywhere in the world, we need a legal and ethical framework for the use of technology. Amire szükségünk van Libanonban, és amire szükségünk van az egész világon, az az, hogy legyenek jogi és etikai keretei a technológia használatának. And we should raise the awareness in our classrooms and to do workshops about these issues. Föl kell hívni a figyelmet erre a diákjainknak, az osztályainkban, workshopokat kell, képzéseket kell tartanunk ezekről a veszélyekről nekik. And we need to teach students how to well use these advancements to make positive impact. És meg kell tanítanunk nekik azt, hogy hogyan lehet jól használni ezeket az eszközöket annak érdekében, hogy pozitív hatást tudjanak elérni. Yes. What is our planning for the future? És mi a jövőre való elképzelésünk? To integrate technology in education is a principle, but we have, as I said, to move to practice. But that means we have, first of all, to transform our learning through AI, through the technology. Mi azt gondoljuk, hogy a prakticizálása, tehát az, hogy gyakorlati lépésekké fordítjuk az elképzeléseinket, az azt fogja jelenteni, hogy a tanulási folyamatot azt a mesterséges intelligencia segítségével modernizáljuk. And we aim to expand STEAM curriculums across all grade levels. És a STEAM tanterveket kell fejlesztenünk az egész oktatási rendszerünkben. And we need at the same time to develop the professional skills of our teachers. Ugyanakkor fejlesztenünk kell a tanárainknak is a készségeit, képességeit ebben a témában. As you know, the teacher is the pivotal element in the education learning. And if we need an advanced education, we should work on the skills of our teachers. A központi eleme az oktatásnak a tanár, ezt mindannyian tudjuk, tehát hogyha egy fejlettebb oktatást akarunk, akkor a tanárainkat is képeznünk kell. And we are working toward building a smart classrooms that include interactive boards, cloud-based platforms, and access to real-time resources. Digitális tantermek építésén fáradozunk, amelyek rendelkeznek valós idejű letöltési lehetőséggel, felhőhasználattal, és mi volt a harmadik? És interaktív táblákkal. And we plan to extend hands-on learning experiences and digital creativity. Fejlesztenünk kell a tanulási élményt is, és a digitális kreativitást is. Because of that, I will finish with some advices.
First, my advice, first, to invest in education without fear. Egy pár jó tanács. Az első, hogy az oktatásba be kell fektetni, félelem nélkül be kell fektetni. And not only to invest in education, we need to invest in people, in human being. És nem csak az oktatásba, az emberekbe kell fektetni. And we need a transformative technology, the technology which can transform the education. Az átalakító technológiára van szükség, az azt jelenti, hogy olyan technológiára, ami képes átalakítani, jobbá tenni az oktatást. And all this starts with our teachers. We have to work to develop, to enhance the skills of our teachers. Minden a tanárral kezdődik, az az elsődleges feladatunk, hogy fejlesszük a tanárainknak a készségeit. We should empower the teacher, to give the teacher more power. Meg kell erősítenünk a tanárainkat, hogy nagyobb erejük legyen, oktatási erejük legyen. And to listen to our students. We should listen to our students. És bizony figyelnünk kell a tanulókra is. Because these new generations have a lot to say to us. We should listen to them. They know maybe more than us. We should listen to them. Mert bizony az új generáció sokszor sokkal többet tud, mint mi, ezért figyelnünk kell és tanulnunk kell tőlük. We should be in interaction with them, and we should go to the personalized education. Egy személyközpontú oktatásra, személyre lebontott oktatásra, oktatás felé kell, hogy elmozduljunk. And finally, we should align innovation with our principle and convictions. We have the centrality of the human being and the dignity of a human being. This value is central in education. És végezetül a technológiai újításnak mindig a mi principiumainkon kell, hogy alakuljanak, azon a személyközpontú elképzelésen, ami a mi sajátunk, hiszen a legfontosabb az emberi személy, minden onnan indul ki. We are going to organize a colloquium in Lebanon in September, in next September, 2 and 3 September, and all the Catholic schools in Lebanon, the 320 Catholic schools, will gather together, principals and teachers and parents. We will be more than 1,000, and the Patriarch of Lebanon will be present. Yeah? Wow. Szeptemberben fogunk szervezni egy nagy gyűlést, egy nagy konferenciát, megbeszélést, amin részt vesz az összes, mind a 320 magániskola, azoknak az igazgatói, a tanárai, szülők, és maga a libanoni pátriárka is részt fog venni ezen a találkozón. And we will discuss together this topic, how to save the human spirit in education. Több mint 1000-en leszünk, és erről fogunk beszélgetni. Hogyan tudjuk megoldani, megóvni az emberi lelkét az oktatásnak. We are with the evolution and technology, and we are with the integration of technology in education, but education should respect our values, our principles as Christian and as human being. Mi természetesen támogatjuk az inkluzióját a különböző technológiáknak és a technológiai fejlesztését az oktatási rendszernek, de egy dologban biztosnak kell lennünk, hogy mindig az ember van a központban, az emberi lélek van a központban, és a mi keresztény hitünk van a központban. And actually, we don't speak alone about artificial intelligence. There is also emotional intelligence, and we should invest in this in emotional intelligence. Sokat beszélünk a mesterséges intelligenciáról, de még többet kellene beszélnünk az érzelmi intelligenciáról, és be kell fektetni az érzelmi intelligenciába. And in the end, I'm very grateful for the organization of this event. I hope
my contribution was meaningful and provided you with some key insights to move forward without fear while remaining grounded in the values, principles and rules of our church. Thank you. És végezetül nagyon szépen köszönöm a szervezőknek, hogy itt lehettem, és nagyon remélem, hogy egy picit lelkesíteni tudtam önöket abban, hogy minden megújulás mellett azért mégiscsak a legfontosabb az, hogy a mi egyházunk tanításaiban és az emberi személy méltóságában gyökerezzen az oktatási rendszerünk. Köszönöm szépen. Thank you.